Manapság a Wi-Fi olyan létszükséglet, mint a víz. Tehetetlenek vagyunk az emberi történelem legerősebb eszköze, az internet nélkül. Egy gombnyomással ruhákat, kávét és WC papírt tudunk rendelni. Híreket olvashatunk, vagy szíveket törhetünk össze egy pillanat alatt. Követjük a barátainkat, és trollkodunk az ellenségeinkkel. Ingyen hallgatunk zenét, és nézünk tévét a telefonunkon. Randizunk, ebédelünk, és mindezt online tesszük. Manapság szó szerint elvesznénk a világháló nélkül. Azok a srácok, akik most mennek főiskolára, sosem éltek internet nélkül. Olyan számukra, mint a folyóvíz, de minden újdonság volt egyszer. Az internet előtti élet egyszerűbb volt, de nem volt ilyen izgalmas. Határozottan emlékszem, milyen nehéz volt az élet az internet előtt. El kellett menni a kölcsönzőbe a videóért, kazettát kellett venni a boltban, meg kellett jegyezni a telefonszámokat, vagy le kellett írni az útvonalat. Amikor a 80-as években megírtam egy sztorit, és ellenőriznem kellett az adatokat, egy könyvből kellett kitalálnom, hogy melyik filmben ki játszott és hogyan írták a nevét. A könyvtárba kellett menni, őrület. Hogy jutottunk el a levélírás, tárcsázós telefon és postai rendelős katalógusok kibírhatatlan világából a mai klikkelős, pingelős és félrehúzós világba? Gyerekkoromban azon morfondíroztam, milyen lehetett az automobilok kora előtt felnőni. Nekem is egy hasonló átmenetet kellett megélnem az internet előtti és utáni kort. Tekintsünk vissza és nézzük meg, hogyan lett behálózva a világ. Internet 50 éve online. Talán nem véletlen egybeesés, hogy az internet forradalma 50 évvel ezelőtt egy másik forradalom csúcsán kezdődött. Én, Richard Milhouse Nixon, ünnepélyesen fogadom. A gyilkossági tárgyalásnak minden résztvevője jelen van. 1969-et írunk. Felemeltük a hangunkat, és a békéért harcoltunk. A hőseink egy rossz fiú páros, Butch Cassidy és a Sundance kölyök voltak. És eljutottunk a Holdra. Kis lépés egy embernek, de hatalmas ugrás az emberiségnek. És ugyanabban az évben, távol Washington utcáitól és Woodstock mezőitől, néhány SS kutató Los Angelesben megpróbál rávenni két esetlen számítógépet, hogy beszéljenek egymással. A számítógépek furcsa világa. A mérnökök úgy gondolják, hogy hamarosan egy olyat terveznek, ami úgy gondolkodik, mint egy ember. A 60-as években csak kevés igazán erős számítógép volt a világon. Ezeknek a nagy egyetemeknek hatalmas számítógépeik voltak. Szobanagyságú gépekről beszélünk, amiket hűteni kellett. Az emberek már akkor is sokat használták a számítógépet, csak azok még nem beszéltek egymással. Az internetet arra találták ki, hogy elérési út legyen a távolban lévő számítógépek között. A Nemzetvédelmi Minisztérium a Fejlett Védelmi Kutatási Projektek Ügynöksége finanszírozta. Az ARPANET volt az eredeti internet. Az internet a hadsereg projektjeként indult, de nem katonai projekt volt. Inkább olyan volt, mintha az Egyesült Államok jövőbeli kutatásába fektettek volna be. A cél az volt, hogy megosszák az aktuális projekteket, és hogy a csapatok kommunikálni tudjanak az egyetemen lévő kutatókkal. A UCLA a legelső csatlakozók közt volt. 1969. október 29-én a UCLA mérnökei történelmet írtak, amikor először küldtek számítógépen keresztül üzenetet a Stanfordon lévő társaiknak. Mi volt az üzenet? LO. 2 betű volt, ez nem olyasmi, amiért Watson segítségét kell kérni. Nem LOL akart lenni, hanem inkább login. Láthatóan az 5 betű 3-mal több volt, és összedőlt a rendszer. De így is megkapták az üzenetet. Ez volt az információs kor heuréka pillanata. Az ARPANET hamarosan összekötötte az ország számítógépeit. Volt egy hálózatunk. Az ARPANET elkezdett nyitni az egyetemektől az olyan privát cégek irányába, mint a Boeing, Lockheed, Martin Marietta. Elkezdett terjedni a technológia. Egy újfajta üzenet határozta meg ezt a növekvő hálózatot. Az elektronikus levél. A 70-es évek közepére az ARPANET forgalmának 75%-át tették ki az e-mailek. Az e-mail egy alkalmi kellék volt. Csak hozzáadtuk, és hirtelen uralta az internet forgalmát. Ahogy 1972-ben az e-mail a hálózat részévé vált, a számítástechnikai projektből azonnal kommunikációs technológia vált, és az is maradt.
Erzsébet királynő volt az első államfő, aki e-mailt küldhetett jóval bármelyik miniszterelnök előtt. Hogy vannak a korgiaim? Mit csináltak a kutyáimmal? Kizárt, hogy bármelyik korai internet úttörő meg tudta volna mondani előre, hogy mi lesz az internetből. A 90-es években az internet kereskedelmivé válása tette lehetővé, hogy elérje a mai szintet. A 90-es években behálózták a világot, de az évtized elején még mindig hálózaton kívül voltunk. 1990-ben a vezető amerikai internetszolgáltatónak szerény 600 000 ügyfele volt. És ha ön is a kiválasztottak egyike volt, aki a neten szörfözhetett, valószínűleg meg kellett magyaráznia, hogy miért foglalt állandóan az otthoni telefonvonala. Tudomásul kellett vennünk, hogy a betárcsázós modem egy igazán lassú és nagyon zajos technológia volt. Nyögvenyelősen lehetett feljutni az internetre. A legelső modemem egy 9600K Baudus modem volt, és abban az időben ez volt a leggyorsabb. Ami azt jelentette, hogy kevesebb, mint 30 másodperc alatt küldött el egy e-mailt. Emlékszem, amikor feltöltöttünk és próbáltunk letölteni fájlokat. Ültünk a képernyőre bámulva, és eldöntöttük, hogy megvacsorázunk, amíg fel vagy letölti, mert 6 órába telt. Elég kemény, rázós kezdet volt. Nem érdekelt, hogy mennyi ideig tartott. Maga a tény, hogy valamit valahonnan máshonnan szerzek meg, lenyűgöző volt számomra. Még 1993-ban is a világ lakosságának csupán 0,2%-a volt az interneten. Még a Fehérháznak sem volt weboldala. De 1997-re 5-ből 1 amerikai tárcsázott be. Ez hogy lehetséges? Mitől lett Amerika online? Lehet, hogy tévét akar nézni, vagy vásárolni. Ezt jobb úton, módon is megteheti, interneten keresztül. Akkoriban a legtöbben azt se tudták, mi az az internet. Nem is érdekelte őket. Az volt az általános nézet, hogy miért ülne le bárki is egy számítógép elé, hogy begépeljen egy üzenetet. Nem az AOL volt az első óra alapú internet szolgáltató. Ott voltak már olyanok, mint a CompuServe, de nagyon technikaiak voltak. Parancsokat kellett memorizálni. Én CompuServe-ös voltam. Az azonosítóm 71635 vessző 337 volt. Én voltam a 73.773.143@compuserve.com. A legemlékezetesebb. Sosem fogom elfelejteni. De az AOL grafikus volt. Klikkeljen a boríték gombra az e-mailekért, klikkeljen a földgömbre a weboldalakért. Az AOL mesterfogása megkönnyítette a dolgokat. Tudtuk, hogy kihívást jelent rávenni az embereket, hogy kipróbálják, ezért adtuk ingyen a szoftverünket. Könnyű telepíteni és elindítani. Gyors! Ha van telefonvonala, online lehet. A diszkek a marketing stratégiánk központi részévé váltak. Elkezdtük tesztelni, levélben küldtük ki az embereknek, és látványosak voltak az eredmények. Lenyomtuk a gyorsítót. Ekkor vált köznyelvi az AOL ingyenes próbalemez szőnyeg bombázásának ötlete. Kipróbáltam az AOL-t. Hogy is ne tettem volna azzal a sok kipostázott CD-rommal, amit folyamatosan küldtek. Volt egy időszak a 90-es években, amikor a CD-k 50%-ára rá volt írva, hogy AOL. Bármerre is mentél, hirtelen ott voltak az AOL ingyenes lemezei. Szerintem mindent megpróbáltunk. Egyszer összekötöttük az ingyenes próbadiszkjeinket a fagyasztott Omaha steakkel. Irányíthatatlan és nevetséges volt a CD-k szőnyegbombázása. És mégis működött. Működött az AOL $300 millió lemezkampánya. Ez a felhasználóbarát webhez vezető út ellenállhatatlan volt, de ami igazán egyedivé tette az AOL élményt, az az imádnivaló kísérő. Siri és Alexa előtt ott volt Elwood. Üdvözlöm! Üdvözlöm! És ha szerencsés voltál, ezt hallhattad. Önnek üzenete érkezett. Önnek üzenete érkezett. Önnek üzenete érkezett. Majd ezek után optimistán. Fájl kész. Ügyes próbálkozás, de valahogy így volt. Üdvözlöm, önnek üzenete érkezett, fájl kész, viszontlátásra. A kezdeti időkben mindent kipróbáltunk, amit csak tudtunk, hogy még kényelmesebbé tegyük az emberek számára. Az egyik ilyen ötlet a köszöntő hang volt. A feleségem Karen az AOL ügyfélszolgálatán dolgozott, és ő ajánlott be engem.
Egy posztitra ráírtam, üdvözlöm, önnek üzenete érkezett, meg ilyesmi. A nappaliban felvettem kazettás magnóra, hogy üdvözlöm, önnek üzenete érkezett, fájl kész, viszont látásra mindegyiket csak egyszer vettem fel. Másnap egy magnó kazettával jött vissza. Meghallgattuk a hangját, és azt mondtuk, ez tökéletes. Hirtelen ez lett az egyik legjobban felismerhető hang a világon. Körülbelül 35 milliószor hallották a hangomat egy nap. Önnek leprája van. Lepra! Nem hiszem, hogy bárki is gondolt volna erre, hogy ez lesz az önnek üzenete érkezetből. Azon a hangon, amivel én voltam a Simpson családban a virtuális orvos. Viszontlátásra! Szórakoztató volt, hogy én lettem az internet hangja, nem panaszkodom. Az AOL lett az Internet General Motors-a. 1992-ben lettünk bejegyezve a tőzsdén, $70 millió volt a piaci értékünk. 1999-re $160 milliárd, az évtized legjobban szereplő részvénye volt. Ahogy az emberek rákapcsolódnak az internetre, a befektetők is rákapnak a netre. Az $1000 AOL részvény több mint $7700 ér. A 90-es évek közepén fogtuk a nagyon bonyolult, nehezen használható rendszert, és nagyon barátságossá, könnyen elérhetővé tettük, hogy mindenki kapcsolódni tudjon. Megevangelizáltuk az internetet, hogy mindenféle cégek fektessenek bele. Így, ami csupán egy kísérletnek indult, a történelmünk legátalakítóbb időszakává vált. Egy korszak, ami gazdagságot és hírnevet hozott. Kapd el, apa! És némelyeknek becstelenséget. És új életvitelt mindenkinek. De ez a modern technológia először feltárta régi gyengeségeinket. Arrogancia, mohóság és hanyatlás érkezett az internet virágzásával és bukásával. A 90-es évek közepe. Végre eltörölték az apartheidot. A Pathfinder leszállt a Marson, és az új internet technológiával be voltunk hálózva, és tele voltunk optimizmussal. Az információs szuperstrádán folyamatossá vált a csúcsforgalom. 15 millió új internet felhasználó volt ebben az évben. És ez a stráda természetesen egyenesen a Szilikonvölgybe vezetett. A távirat egykori központja és a félvezető kísérleti terepe az öbölben lévő városok most a világhálót üzemeltették. Az úttörő technikai zsenik nyugat felé vették az irányt, hogy kivegyék részüket az új kaliforniai aranylázból. Amerikában mindenki San Franciscóba költözött. Éronszékeket és csocsóasztalokat vettek. Hirtelen értékké vált az internet. Milliókat ért a könnyen rendelhető fülbemászó név és a .com. Igazán nagy vállalkozók ugrottak bele azonnal. Üzleti terv és bármiféle technikai elképzelés nélkül fogtak egy doménnevet, és dollármilliókat gyűjtöttek. Olyan volt, mint régen Hollywood, ahol az ember, akivel beszélgettél, átnézett a válladon, keresve a következő nagy dobást, a következő nagy sztárt. Elragadta őket a Szilikonvölgy kultúrája, és a befektetők szemérmetlen összegeket kerestek. Az volt az elképzelés, hogy növekedj, amilyen gyorsan csak lehet. Nem kellett pénzt csinálni, hanem rengeteg pénzt kellett költeni, hogy megvesd a lábad. Miután sikerült megvetni a lábad, elkezdhettél gondolkodni azon, hogyan csinálj pénzt. Őrületes dolgok voltak, igazi vadnyugat. Elindult a verseny, ahogy az éhes vállalkozók hordái meglátták az internetben rejlő végtelen meggazdagodási lehetőséget. A legtöbben azt hiszik, hogy egy olyan ipar földszintjére kerültek, ami megváltoztatja Amerika és talán a világ üzletmenetét. Az egyikük egy indiánai főiskolás volt, aki nemrégen költözött Dallasba, és elszántan meg akarta hallgatni az Alma Mater kosárlabda meccsét. Addig a pontig volt valaki az indiánai Bloomingtonban, aki a meccset közvetítő rádió mellett tartotta a telefonkagylót, mi pedig a túloldalon sörözve hallgathattuk a meccset. Most az internettel viszont ding, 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 kell lennie egy jobb megoldásnak. Cuban és főiskolai barátja Todd Wagner rájöttek, hogy nincsenek egyedül. Elhatározták, hogy kipróbálják az elméletet, és online-ná teszik a dallasi sportközvetítéseket. Kipróbáltuk, amit akkoriban netcastingnak hívtak.
Felállítottuk a házamban a szervert a vendégszobában. Elmentem a KLIF nevű helyi rádióállomáshoz, ami egy dallasi beszélgetős csatorna. Azt mondtam, hogy ez lesz a jövő. Hanganyaggal fog indulni, de végül videó lesz. Egy teljesen más labdajáték lesz, csak bízzanak bennem. Ők meg mi a fenéről beszél? Erre én, ez nem kerül semmibe. Mindent én csinálok, és meglátjuk, mi lesz. Vettünk 2 29 dolláros videomagnót és egy rakat 8 órás kazettát. Rákapcsoltuk a keverőpultjukra. 8 órán át rögzítette Norm Hitchens műsorát. Majd fogtuk a kazettát, átkódoltuk és feltettük az audionet.com-ra. Beszélgessünk a kosárlabdáról. Azt mondtuk, ha honvágyatok van és a dallasi sporteseményekről akartok hallani, menjetek az Audionet nevű honlapra. Dátum szerint hallgathatjátok Norm Hitchens műsorát. Azt gondoltuk, rendben, ki tudja, mi fog történni. Boom. Az egyik rádióállomás követte a másikat. Istenem, valami alakul itt. Cuban cége az első közt volt, ami videótartalmat osztott meg az interneten. Az Audionetből broadcast.com lett, amikor elkezdtünk videót készíteni 98 elején. Ezt a vadonatúj technológiát streamingnek hívják. Nagyon egyszerű. Csak rá kell kattintani. Élő közvetítéseket is csináltunk, igény szerinti közvetítést is. Egymás után jöttek a közvetítések. Ez volt az első nyilvános részvénykibocsátás, amiről az egész világ hallott. A részvény, ami 249%-ot nőtt. A tőzsdére mentünk, és ez volt a részvénypiac történetének az egy nap alatt legnagyobbat ugró részvénye. Emlékszem, hogy pucéran ültem a számítógép előtt, és F5-tel frissítve néztem a Yahoo Finance oldalát. Hogyan megy fel az ár, és végül milliárdos lettem. Eltáncoltam a pucérmilliárdos táncom. 18 dollárról 223-ra. Többet ér, mint a Wendy's gyorsétterem lánc. A legjobb még hátra van. Broadcast.com-ként az a szándékunk, hogy vezessük ezt a forradalmat. 1999 áprilisában 5,7 milliárd dollárért eladtuk a részvényeket a Yahoo-nak. Ami engem illet, én vagyok a legszerencsésebb a világon. Volt egy M betű a nevem mellett, és mindaddig, amíg meg tudom védeni. Jól vagyok. A dotcom robbanás új lehetőségeket hozott minden arénába. Cuban rajongói szerették a Boston Gardent, de a többiek csak simán szerették a kerteket. Ne tévessze meg önöket a Connecticuti Westport külvárosi környékének látszólagos nyugalma, mert a valóságban ez egy növekvő birodalom székhelye. Elindítottunk egy Martha B-mail nevű üzletet, ami egy online áruház volt nyomtatott katalógussal. Elég mohón estünk neki. Elképesztő otthoni termékeink voltak, amiket mind online lehetett megvásárolni. A kor sok számítástechnikai startupjával ellentétben Stewart márkája már jól megalapozott és sikeres volt. De nagy kockázat volt internetre vinni az üzletét. Alázatra kényszerítettek minket a startup indításához szükséges költségek. Drága volt a disztribúció. Minden drága volt. Így a Martha by Mail bezárt. Abba kellett hagynunk, mert nem tudtunk elegendő pénzt gyűjteni. Stewartnak rendet kellett tennie a káoszban. Ezért elindította a Martha Stewart Living Omnimédiát, összekötve mindent a birodalmában élőben és online. Több csatornás értékesítést akartunk, ami bolti, online és televíziós kereskedelmet is jelent. A tartalom volt a középpontban. Egy modern cég kezdete volt. Jól kifizetődött az úttörő szelleme. 1999-ben a Martha Stewart Living Omnimédia a tőzsdére ment, és megütötte a főnyereményt, ami 1,6 milliárd dollárt hozott neki. Ekkor lett milliárdos. Igen, az egy jó nap volt. Lefogadom. De a világháló nagyon nagy, és nem mindenki sütiket és gyertyákat keres. Itt van egy. Azt mondja, lefekszik a feleségemmel? Jó nő. A felnőtt szórakoztatás hamar berobbant az interneten. Sokkal könnyebben és diszkrétebben hozzá lehetett férni, mint korábban bármikor. Így az egyik egyértelmű doménnév miatt folytatott harc vezetett az internet történelmének egyik leghíresebb erőpróbájához. A 90-es évek elején regisztráltam egy csomó jófajta doménnevet. Ingyen volt. Állások.com, autók.com, házak.com, és azt hiszem aukciók.com. És poénból regisztráltam a sex.com-ot is. Ültem rajta egy kicsit. Startupok indításával voltam elfoglalva, és sok minden más is volt folyamatban. A videók és az online fizetés megjelenése jelezte, hogy a világháló pornóipara gyorsan növekszik.
A becslések szerint csupán a Sex.com egyedül $1 millió hozott havonta, de Krémen egy fityinget sem látott belőle. Valaki azt mondta, hogy én azt hittem, hogy tiéd a Sex.com domén. Erre én. Igen, az enyém. Mire ő azt mondja, hogy van egy honlap valami másik srác nevével. Kinyomoztam. Ez a srác Stephen Michael Cohen volt, és kiderült, hogy ő keres havonta $1 millió az oldallal. Itt kezdődött a harc. Folyt a csata a szexért. Amikor a Krémen versus Cohen ügy rendeződött, Krémen visszakapta a honlapját és Cohen otthonát. Krémennek adták az URL-t, Cohen 830 négyzetméteres villáját és $65 millió kártérítésként. Egy héttel azelőtt, hogy beköltöztem ebbe a gyönyörű házba, teljesen lecsupaszította. Elvitte még a WC-ket és a falban lévő vezetékeket is. Nem volt hajlandó átadni a pénzt. Offshore számlára tette, és Mexikóba repült. Egy rejtély volt. Sokat jártam Tijuanába, mert ott élt. Kerestem, kutattam őt. Fejvadászokat és magánnyomozókat béreltem. Nem tudom, hogy hogyan, de a San Isidro határátkelőnél kapták el. A bíró 18 hónap börtönre ítélte a bíróság megsértéséért, és utasították, hogy hozza vissza a WC-ket. Egy WC-kkel teli házzal és a Sex.com-mal távoztam. Így ért véget a karrierem a felnőtt iparban. 4 évig megtartottam a domént, majd eladtam $11 és $13 millió közötti értékben, ami minden idők legdrágább domén eladása volt. Nem kell mindig új digitális kori ötlet ahhoz, hogy valaki feltörekvő csillag legyen az interneten. Van jobban bizonyított és igazabb a régi öreg szaknévsoroknál. 93 közepén költöztem San Franciscóba. Sokan segítettek, és úgy gondoltam, hogy eljött az idő, hogy viszonozzam nekik. Azt találtam ki, hogy mesélek az embereknek azokról a művészeti és IT eseményekről, amikről hallottam. Mi volt akkoriban az emberek tömeges elérésének úttörő módja? Egy egyszerű e-mail lista. San Franciscói eseményeknek neveztem el, mert kockaként elég fantáziátlan voltam. Erre azt mondták, hogy véletlenül létrehoztak egy márkát, a Craigslist-et. Elmagyarázták nekem, hogy mi a márka, én meg azt mondtam, ennek van értelme, csináljuk. Lássuk be, semmi menő nincs a Craigslistben, de havonta 10 millió ember mondja azt, hogy nem tud nélküle élni. Szüksége van egy házra, egy állásra, egy randira? Szinte mindent és mindenkit megtalál benne, beleértve az alapítóját, akinek a neve Craig. 99-ben csináltam a Craigslistből igazi céget. Befektetők és bankárok tanácsolták, hogy a szokásos szilikonvölgyes dolgot csináljam, hogy sok pénzt keressek vele. De aztán eszembe jutott Mr. és Mrs. Levin az iskolából, akik azt mondták, hogy tudni kell, hogy mikor elég. Azt beszélik az üzleti körökben, hogy ha tőzsdére vitte volna a céget, akkor most több $100 millió érne. Kinek kellene? Craig Newmark csendben játszotta a hosszú meccset, miközben mindenki más 2 perces kiképzésen vett részt. Amerika szórta a pénzt mindenre, ami .com, rekordmagasságba emelve a Nasdaqot. Észbontóak a számok. A perzselő technológiai részvények ma a 31 kereskedési napból 22-szer emelték rekordmagasságokba a Nasdaqot. Mennyire forró most a Nasdaq? Tűzforró, sose volt forróbb. 1999 őrületes volt a dotcom robbanás közepén. Beszálltunk egy szilikonvölgyből, Mountain View-ból érkező autóba, és elmentünk San Franciscóba. Minden éjjel dotcom nyitóbulik voltak. Elmentél egy ilyen buliba valamelyik éjszakai klubba, ahol mindenki ingyen vodkát ivott. Aztán odafordultál a melletted állóhoz, és megkérdezted, kinek a bulia ez, mire ő fogalmam sincs. Mindenki emlékszik a Petscom buliaira vagy helyekre, olyan magazinokra, mint az Industry Standard. Őrült bulik, őrületesen sok pénzből, amit nem bevételből kerestek, hanem a befektetői pénzekből csináltak. Olyan extravagáns munkahelyeket láttunk, ahol a cégek nem tudták, hogyan kell pénzt keresni, de jól el tudták költeni. Elmentem egy céghez, sosem fogom elfelejteni. Bementem a mosdóba, és aranyozott vízcsapok voltak. Még a piszoárok is bronzból voltak. Számomra ez foglalta össze azt a kort, amikor egyértelműen elértük a babiloni szintet.
A fejedben folyton a nettó érték járt és az ezzel járó izgalom, de legfőképp a félelem. Egy részről szemérmetlenül gazdag voltál, de más részről, ha nem működik a cég, akkor mindennek vége. És az új évezred alkonyán mindannyian ugyanezt kérdeztük magunktól. Mi van, ha mindennek vége? Ma vérfürdő van. Nem csak a túlértékelt dotcom világnak és a befektetőknek. Mi történik, amikor 2000. január 1-én éjfélt üt az óra? ...1999. decembere. Az élet szép. Ricky Martinnal éltük a La Vida Locát. $5 mehettünk moziba. És amikor a Yahoo részvénye $432 zárt, úgy tűnt, hogy ez az egész internet dolog nagyszerűen működik. Kár, hogy az egész bolygó mindjárt felrobban. Válaszd ki a saját apokalipszised. A metró nem jár. A repülők nem tudják, merre kell menni. Kilövik a nukleáris fegyvereket, és senki sem tudja megállítani őket. Válaszd ki, hogy mitől félsz, és az Y2K elhozza neked. Aggódtunk az Y2K miatt, mert arra koncentráltunk, hogy mi minden rossz történhet az évfordulójával. Az egész világ erre az ősi számítógépes infrastruktúrára épült. Az egész Y2K azért volt, mert az 50-es években íródott programnyelv nem gondolt eléggé előre, hogy 4 cella legyen a dátumszámlálónál. Az emberek szoftveríráskor 6 számjegyet használtak dátumnak, a napnak, hónapnak és évnek, ami azt jelenti, hogy csak 2 számjegy jelzi az évet. 69-ben, 70-ben vagy 74-ben. Ez nem is volt probléma, de mi történik 2000-ben? Vajon azt gondolják, hogy a 00 1900-at jelent? 2000 új év napján lehetséges, hogy egy nemzetközi katasztrófa vár ránk, mert a világ számítógépei annyira összezavarodnak, hogy milyen dátumot is írunk? Attól féltek, hogy ezek a fontos számítógép programok, amik a fő infrastruktúrát működtetik, összeomlanak, és szörnyű dolgokat művelnek, amikor a dátum 2000-re fordul. Csúnya meglepetések lesznek, mert olyan nagy a baj. Ha úgy hagyjuk a dolgokat, ahogy jelenleg vannak, akkor a hadsereg leáll. És az volt igazán az ijesztő, hogy a gyönyörű világhálónk összekötötte ezeket a halálra ítélt eszközöket. Sokan nagyon féltek. Attól tartottak, hogy a villamos energia hálózatba szoftverek vannak beépítve, és leállnak a transformátorok. A kormány nem tud társadalombiztosítási csekket kibocsátani. Senki nem tudta igazán, hogy mi fog történni. Ez volt az ijesztő. Az volt az érzés, hogy valahol, valamilyen módon ezek a számítógépek egyik napról a másikra leállnak mindenhol a világon. Az emberek azt hitték, itt a világ vége. Mindenhol ugyanazok az aggodalmak az Y2K-val kapcsolatban. Működnek majd a közlekedési lámpák? Befolyásolja a rendőrségi kommunikációt? És miközben a Pokémon kártya és a Furby babák voltak a legmenőbb karácsonyi ajándékok 1999-ben, az Y2K okozta félelemnek köszönhetően a lőfegyver is lehetséges ajándék lett. Amerikában rekordmennyiségű fegyvert adtak el. 2000-ben tömegkáosz és zűrzavar lesz. Ezért fel akartam rá készülni. Most van egy revolverem, de szerettem volna valami mást is, amivel megvédhetem magam akkor, ha történik valami. Becslések szerint az amerikaiak 70%-a vésztartalékokat vásárol az új évre. Ez most nem az a nyári mozifilm, ahol becsukhatjuk a szemünket az ijesztő résznél. Az Y2K olyan volt, mint a közeledő zombi apokalipszis. Még én is feltöltöttem a víz- és élelmiszerkészletemet. Mindegyik cégnél dolgozott egy különleges csapat, ami szilveszterkor egész éjjel figyelte, hogy mi romlik el. Az egyik televíziós hírcsatorna megkérdezte, hogy bemennék-e szilveszterkor egész napra, hogy kommentáljam a társadalom széthullását. Hivatalosan is 2000-et írunk. Ha hallják a hangomat, akkor az Y2K programhiba nem működik. Micsoda történelmi pillanat. Chris Ciscoval van. Mi újság, srácok? Igen, Carson, együtt ringunk Ciscoval az emelvényen. Elképesztő! Hadd halljam a hangotokat! Hogy ez milyen gyönyörű! A Times Square közepén álltam, amikor átléptünk 2000-be, és szerencsére semmi nem robbant fel. Még Cisco sem, aki ott volt velem az emelvényen.
Amikor véget ért a nap, és egyáltalán nem történt semmi, visszanéztél és azt gondoltad, hogy Istenem, szó szerint mindenki halálra volt rémülve a világon. Az Y2K nem csak úgy véletlenül jött és ment, évekig dolgoztak azon, hogy elkerüljék a nagyobb bajt. Sok idős embernek vissza kellett mennie a nyugdíjból, hogy helyrehozzák a hibát, mert csak ők ismerték azt a kódnyelvet. Végül bizonyos dolgok összezavarodtak, de nem olyan mértékben, mintha egyáltalán nem foglalkoztak volna vele. Az emberek elkerülték az igazi katasztrófát. És amikor elkerülsz egy problémát, nem tudod, hogy miről maradtál le. Bizonyos szempontból, ami történt, még nagyobb ügy volt. Rossz dologtól féltünk. Az Y2K-t csapásként fogadták, de közeledett egy újabb csapás, ami véget vethet az egész Silicon völgynek. 1999-ben a startupok rekordnagyságú 24 milliárd dollárt gyűjtöttek össze, de sokan nem tudtak mit felmutatni a nagyvonalú járandóság mellé. Az akkoriban több száz tőzsdén jegyzett dotcom cég közül csupán egy maroknyi volt jövedelmező. Lecsengőben volt a kiberbuli. Hirtelen bármelyik internetes céget finanszírozhatta a befektető. Így sokukat úgy jegyeztek a tőzsdén, hogy nem volt profitjuk. Nem meglepő, hogy sok rossz befektetést csináltak. Mindeközben szerintem az emberek illuzórikusak voltak. Nem hiszem, hogy a dotcom robbanás közepén az emberek arra gondoltak, hogy ez túl jó, hogy sokáig tartson. Vagy hogy ezeknek a tőzsdei bejegyzéseknek semmi értelme. Szerintem el voltak foglalva ezzel az egész őrülettel ahhoz, hogy igazán belegondoljanak. Köszönöm, Csirio! Azt mondta egy nagy online kereskedelmi cég vezérigazgatója, hogy minden eladással pénzt veszítünk, de helyrehozzuk a volumennel. És ez igazán jól összefoglalja a dotcom őrületet. Azt hiszik, hogy elég a dotcommal dobálózniuk, és jönnek az emberek. Hát nem fognak jönni. A vízválasztó pillanat, a 2000-es Super Bowl. A dotcom cégek befektetői pénzek millióit pazarolták szokatlan reklámokra. Pets.com. Azt sem tudom, mit csináltak. Volt egy cuki kiskutyájuk, aminek cuki hangja volt. Csak nyomd meg a berregőt, Andy. Hoztam neked valamit a Pets.com-tól. Én megjátszom a cirmossal. Az volt az elképzelés, hogy aki először megkapja a legnagyobbat, az nyer. A Super Bowl reklámokra szó szerint dollármilliókat költöttek, hogy megpróbálják megragadni a felhasználókat, amiről kiderült, hogy megtévesztés. Nem jó módja az üzletelésnek. Később mindenki tudta, hogy ez nem fog sokáig tartani. Az emberek azt kezdték mondani, hogy mivel ezek a cégek nem csinálnak pénzt, talán nekünk sem kellene vásárolnunk tőlük. Az emberek nem akartak az utolsók közt maradni. Csak kevés győztes volt, aki kiemelkedett, és végül az összes kavarógép kifogyott a pénzből. Az emberek tudták, hogy ez egy nagy buborék, ami elszáll. És így is lett. Úgy tűnt, hogy egyik napról a másikra. 2000. április 14-e. Az egykor dagadó Nasdaq az olyan technikai titánok, mint a Microsoft, az Oracle és a Cisco otthona, a történelem legnagyobb zuhanását produkálta, 355 pontot esve. Kipukkadt a kiberbuborék. Megölték. A vérfürdő van! Az egyik barátom odajött hozzám, és azt mondta, hogy szeretne egy webes üzletet. Elmentünk San Joséba, pénzt gyűjtöttünk, és felépítettük a drdrew.com-ot. Nem tudtuk, hogyan fog pénzt hozni. A befektetők úgy tekintettek erre, mint valamire, amire a lehető legtöbb pénzt kell költeni, hogy a lehető legnagyobb hozama legyen, a lehető leggyorsabban, amiből aztán gyorsan ki kell szállni. Mondanom sem kell, hogy úgy másfél éven belül tönkre is mentünk. A startupok, amik úgy bukkantak fel, mint egy nagy eső után a gombák, most ugyanolyan gyorsan el is tűntek. Még a Pets.com-ot is elaltatták 2 év múlva. Sokan mohók lettek ebben a korban. Megpróbálok nem ítélkezni, de sokat beszéltek arról, hogy hol voltak a Forbes 400-as listáján, hogy meg tudják-e csinálni a következő milliárdjukat, vagy hogyan tudják megcsinálni a következő milliárdjukat. 2000 közepére az emberek inkább búcsúbulikra és felmondó levélbulikra jártak, és napi szinten zártak be cégeket. Hirtelen mindenki depressziós lett. Az emberek elköltöztek a Silicon völgyből, visszamentek üzleti iskolákba és karriert váltottak. Az egyetlen jó dolog abban, ami történt, az az, hogy könnyen el lehetett jutni San Franciscóba, mert nem volt nagy a forgalom. Az emberek visszaköltöztek oda, ahonnan jöttek. A U-Haul szerint San Franciscóban és az öbölben bérelték a legtöbb teherautót. Ez volt a jele annak, hogy véget ért a dotcom virágzása, amikor mindenki elhagyta San Franciscót és elvitték a csocsóasztalokat. Amikor felszállt a virtuális por, a 280 webrészvény kombinált piaci értéke 1,7 billió dollárt esett.
A szilikonvölgyből szilikonsikátor lett. Sokaknak előről kellett kezdeni mindent. 22 000 ember veszítette el a munkahelyét a dotcom létszámcsökkentés következtében. Van valami, ami jól megragadja a dotcom virágzását és bukását, mégpedig a Herman Miller Aeron-szék. Minden cégnél volt ilyen. Nagy dolognak számított, ha volt egy ilyen a tárgyalóban, még ha egész nap nem is használták. Ez olyasmi volt, amivel úgy gondolták a cégek, hogy megmutatják, mennyire értékelik az alkalmazottaikat, és azt akarják, hogy az alkalmazottak kényelmesen üljenek az asztaluknál napi 20-nál több órában. Ezeknek a székeknek az ára 800 és 2000 dollár között mozgott. 2001 végén, amikor bukás után mentünk a teherautókkal az öbölben, 150-200 dollárért vettük meg ezeket a székeket a csődbe ment cégektől. A korai amerikai autóiparhoz hasonlóan a korai dotcom verseny és káosz kevés szerencsés túlélőt hagyott maga után. Az Amazon megbízható volt még akkor is, amikor nem csinált pénzt, amikor dollármilliókat veszített évente. Folytatta a kiszorítását azoknak a kis cégeknek, amik mindenfélét akartak eladni. Velük törölték fel a padlót. És volt egy másik cég, ami mindenütt jelen volt. A neve igévé vált. A Google előtt voltak más keresők is. A Netscape, a Yahoo, az AltaVista, ami az én kedvencem volt. De jött a Google, és kegyetlenül megragadta az elménket. Meggyőzött róla, hogy ez az egész internet, hogy nem is lehetnél az interneten a segítsége nélkül. A Google követelte a többi márkát, amik ma már alárendelődtek neki. Hogy mi a 2000-es évek kegyetlen tanulsága? Az internet nem tett mindannyiunkat gazdaggá, de hamar felfedeztük, hogy ha forog a kamera, az internet híressé tehet minket. Au, Charlie! Charlie megharapott. Úgy tűnik, ma bármelyik kisbabás, zongorázó macskás vagy palacsintás videó messze van attól, hogy híres legyen. 1, 2, 3. Ez teljesen olyan, mint én palacsintaként. A 15 perc hírnév sosem volt ennyire elérhető és jövedelmező. A YouTube világhíres sztárokat csinált a tinédzserekből. Az Instagramon karriert jelenthet a tökéletes füstös szemfestése. James és mosoly! Még egyszer! De mielőtt a vírus videó őrület elterjedt az egész világon, és az internetből sztárkereső lett, ott volt Cindy Margolis, aki kikövezte az utat minden Kardashian, Jenner és egyéb Instagram sztár előtt. A legtöbbet letöltött lány az interneten Cindy Margolis nagy dolognak számított. Cindy Margolis az internet királynője. Ekkor kezdtek rájönni az emberek, hogy mit tehet értük az internet. Szép ruha. Köszönöm. Csak neked. Cindy Margoli egy internetes szirén volt, nem vetkőzött le. Egy nagyon elbűvölő nő volt, aki rendkívül népszerű lett, mint egy pin-up a II. Világháború idején. Sziasztok, Cindy Margoli vagyok, a legtöbbet letöltött nő, és ez itt a Stuff Style Awards. Szeretlek, baby. Los Angelesben nőttem fel, mindig is a szórakoztatóiparban akartam dolgozni. Egyszer szerepeltem is a Price is Right-ban. Cindynél van az elbűvölő fonott teakocsi. Köszönöm, Cindy! 1996-ban az AOL megkérdezte, hogy felrakhatják-e a fotómat az internetre. Akkoriban azt sem tudtam, hogy mi az az internet vagy az AOL, de természetesen igent mondtam. Másnap azt mondták, hogy 70 000 alkalommal töltötték le a fényképemet. Fogalmam sem volt, miről beszélnek. Nagyon izgatottnak tűntek emiatt. Azt mondták, hogy ez rekord. 1 évig voltam velük, cseteltem, promóciókat csináltam. Aztán úgy gondoltam, hogy ezt egyedül is meg tudom csinálni. Sziasztok, Cindy vagyok. Üdvözöllek új oldalam. Így a nő, akit a Yahoo csak az internet királynőjének hívott, létrehozta saját online birodalmát, egy weboldalt, ami jóval a kibertéren túlra juttatta a celeb státuszát. 1999-ben vettem észre, hogy az internet felrobban, amikor folyamatosan csengett a telefonom, és őrült ajánlatokat kaptam, meg elképesztő dolgokat csinálhattam. Elkezdtem szerepelni a Baywatch-ban, szerepeltem az Austin Powers-ben, és egy női robotot kellett játszanom. Az első alkalommal, amikor Howard Sternnél voltam 99-ben, azonnal összeomlott az oldalam. Howard Sternnek köszönhetően megkaptam az éjszakai műsoromat. És a Sharknado-ban is szerepelt velem, igen? Egy porszívóval vagy ilyesmi? Ezt meg sem említettem, ez a Sharknado. Egy vicc volt, 5 másodpercig tartott.
A Fény.a People magazin 50 legszebb embere volt, és nem értem, hogy nem hallotta az egész világ a sikításomat, amikor felhívtak. Ez volt az összegzése annak, amit a sikerről gondolok. Nagyszerű volt benne lenni abban a magazinban, Leonardo DiCaprioval a címlapon, és mindez az internetnek köszönhető. Cindy volt az első, de a kibercelebek hamarosan elkezdenek versenyezni a figyelmünkért. Hirtelen napi szinten lett tele az e-mail fiókunk szórakoztató felvételekkel. És nem kellett sokáig várni, hogy valaki az üzleti életbe vigye ezt a kirobbanó új erőt. A BuzzFeed egy mellékprojektként indult. Volt egy kis irodánk a New York-i Chinatownban, 4-5 voltunk. Sok különböző blogunk volt, láttuk, hogy miről beszélnek az emberek. Több volt annál, hogy nyomon követjük, hogy mi az, ami gyorsan terjed. Ez arról szólt, hogy olyasmiket hozzunk létre, amik terjednek maguktól. Sok vicces dolog volt az elején. Volt egy katasztrófa lánynak nevezett internetes mém, ahol egy kisbaba egy égő ház előtt áll, és a huncut arckifejezése miatt úgy tűnik, mintha ő gyújtotta volna a tüzet. Ez volt az egyik korai vicces dolog. 4 éves voltam. A családdal egy háztöbbnyit sétáltunk az utcán, mert tűz volt. Az apukám az új fényképezőgépével készített egy fotót az öcsémről a tűz előtt. Készített egyet rólam is a tűz előtt. Elküldte a JPEG magazin fotópályázatára, aminek vicces értelmek volt a témája. $100 nyert a kép, és kinyomtatták 2008-ban. Akkor robbant ki ez az egész. A BuzzFeed hamar felkapta. Kivágtak és odaraktak mindenféle elé. Ott voltam a dinoszauruszok kihalásánál, a Hindenburg felrobbanásánál, és később elkezdték csinálni a feliratokat hozzá. A talált tartalom és a saját alkotások egyedi kombinációja $1,5 milliárd világjelenséggé tette a BuzzFeedet. A dolgok, amik az interneten elterjedtek, különösképpen a kezdetekkor általában olyasmik voltak, amik megragadtak az emberekben, amik humorosak voltak, amik összekötöttek másokkal. Gyakran kevés pénzből készültek, nem túl kidolgozottak és könnyen megosztóak voltak. Chelsea vagyok. Én meg James. Ez pedig a görög dinnyénk. Több százezren figyelték, hogy vajon felrobban-e a görög dinnye, miközben a BuzzFeed alkalmazottai egyre több gumipántot raknak köré. Láttuk, hogy egyre több és több néző csatlakozik, ahogy közeledünk ahhoz a pillanathoz, amit mindenki együtt akart átélni. Mindig is szerettük a tényt, hogy a BuzzFeednek nem kell annyira komolyan vennie magát. Újságírással foglalkozhatunk, szórakozhatunk, olyan, mint egy személy. Az emberek néha komolyak, néha buták. Ami számít az embereknek, az a kulcsa mindennek, amit csinálunk, és a görög dinnye felrobbantása a BuzzFeed, mint cég nagyobb képének vicces része. Szia YouTube! Itt Chad és Steve, mi vagyunk ennek az oldalnak a társalapítói. A hétköznapi emberek által megosztott különleges videók lobbantották fel a 2005-ben induló startupot, a YouTube-ot, ami 2006-ra annyira népszerű lett, hogy a Time magazin címlapjára került. Ez a méhészborz. A YouTube létrehozta a vírus terjedés jelenséget az interneten. Egy mókus melodráma ilyen a kamerába néz. Ez terjedt el. Talán a hitelességre való éhségünk miatt terjedtek el vírusszerűen a videók az interneten. Láttunk valami valódit, és ez olyan hűha. Nyilvánvalóan sosem szerepeltem a tévében. Nem nézek híradót, mert gyerek vagyok. Ezek az egyszerű videók lángra kaptak az üvegben. A fenébe, Daniel! És olyan emlékezetes sorokat hagytak ránk, mint Hollywood legjobbjai. Szeretem a teknősöket. Nem mindenkinek van erre ideje. Ez a valódi élet. Az Idolban szép számmal voltak ilyenek, mert 17 évvel ezelőtt ez volt az első ilyen műsor. Pants on the ground, pants on the ground, looking like a fool with your pants on the ground. Nadrág a földön, nagyon vicces srác volt. Egy időben a rapperek ezt a lógó nadrágot hordták, de mókás, hogy mennyire elterjedt. She bangs, oh baby, when she moves, I go crazy. William Hung, az durva volt. Like a flower, but she stings like a bee. Vicces kölyök volt. Én csak azért tapsoltam neki, mert annyira rossz volt.
Nem tanultam énekelni. Ne, ez az évszázad meglepetése. A javára fordította. A vírus videó őrület és a közösségi média segített neki ebben. Miután leadták a válogatómat, a weboldalam a williamhank.net több mint 8 millió találatot ért el, kevesebb, mint egy hónap alatt. Összeomlott a szerver. Több száz levél érkezett a tévébe, és felkéréseket kaptam. Őrület volt. 3 albumot adtam ki. Az első lemezem első helyen végzett a független albumok listáján. Nem én vagyok a legjobb énekes, de reményt adok az embereknek, hogy nem kell a legjobb énekesnek vagy a legnagyobb tehetségnek lenni ahhoz, hogy elboldogulj. Nagyon hálás vagyok az internetnek, hogy ezt lehetővé tette. A videó imádatunk kielégíthetetlen. A Google után a YouTube a második legnépszerűbb weboldal a világon. Kapd el, apa! Percenként 400 videót posztolnak ki az oldalra, így biztos mindenki talál magának valamit. A vírus videók közül a baki videókat szeretem igazán, főleg a kosárlabda és az MMA bakikat. 2 pasi verekszik, és egyszerre lesznek kiütve. Mindenféle butaság, amit az emberek csinálnak. Szeretem a baki videókat. Istenem, ez annyira kínos, de bevallom, hogy szoktam állatos videókat nézni. Nem akarom nézni őket, de olyan cukik. Amikor a kutyák úgy beszélnek, mint az emberek. Emlékszem arra a nagy huskyra, ami azt mondta, fuss körbe! Eldobtam az agyam tőle, vagy 100-szor megnéztem. Kiskutyák és macskák csinálnak vicces, vagy buta, vagy cuki dolgokat. Az a helyzet, hogy sokan szeretik a macskákat. Otthon ülhetsz Iowában, Szingapurban vagy Kazaksztánban, és ha a macskát csinál valami nagyon érdekeset, felrakod a YouTube-ra, és az emberek lenyűgözőnek tartják, és talán több százezren, akár millióan is egyetértenek vele. Nem volt ilyen mértékű közönség elérésre példa az internet előtt. Az internetnek köszönhetően igaznak bizonyult Andy Warhol állítása. Mindannyian híresek lehetünk 15 percig. De a hírnév a digitális korban egy ijesztő teherrel jár. Azt mondhatnánk, hogy ha a legbanálisabb ártalmatlan dolgot a világon végig nagybetűvel írod, valaki dühös lesz rád. Egy aknamező, amit közösségi médiának hívnak. 20 évvel ezelőtt még nevük sem volt. Ma már a számítógépek kísértik és uralják az egész amerikai ipart. Az internet egyetemi feltalálói az alkotásukat úgy látták, hogy azon keresztül az egész világon azonnal meg tudják osztani a kollégáikkal a fontos kutatásokat. De a mai felhasználók már inkább a selfiket és a megosztásaikat felrobbantó témákat osztják meg. Az egész a 90-es évek elején változott meg, amikor az emberek rájöttek, hogy a számítógépek nem csak szövegszerkesztésre, könyvelésre és tetrisezésre valók. Egy teljesen új világ nyílt meg, ahol az emberek égnek a vágytól, hogy bármiről csetelhessenek. Szia, Dan, mehet a játék? Csak befejezem itt az új kajakos barátaimmal. Kajakos barátok a számítógépen? Igen, Amerika Online-omban. Az AOL-nél elképesztőek voltak a chatszobák. Ez az azonnali üzenetküldés előtt volt, az SMS-ek előtt. Olyan volt, mintha egy koktélparti párbeszédének forgatókönyve gördült volna fel a képernyődön 22 emberrel a világ minden tájáról, egy akármilyen témáról elnevezett chatszobában. Amikor 25 emberrel beszélgettem a korai chatszobámban, azt gondoltam, hogy mindenkit ismerek. Nagyon kedves emberekkel találkozhat a chatszobákban. Elképesztő volt. Olyan emberekkel beszélgettél, akikkel nem is találkoztál korábban. Tanultam dolgokat, szerelmes lettem olyanokba, akikről azt se tudtam, hogy néznek ki. Ez volt a legüdítőbb dolog a világon. Mindenki nagyon élvezte. Elektronikus zene és vegán chat szobákba jártam. Oda-vissza üzengettem. Lángháború volt. Akkor tanultam meg, hogy ne írjak mindent nagybetűvel, mert néha mindent nagybetűvel írtam, és azt hittem, hogy milyen jó társalgó vagyok. Akkor tanultam meg, hogy ha a legbanálisabb, ártalmatlan dolgot a világon végig nagybetűvel írod, valaki dühös lesz rád. A trollkodás helyett mi görgettünk. Hirtelen minden ok nélkül egy tonna és jelet küldtünk valakinek.
Így az egész képernyője tele volt és jellel. Erős szivatás volt. Kicsit olyan volt, mint a rickrollozás. Amikor elküldtél valakinek egy linket, és azt mondtad, hogy ez valami, aztán kiderült, hogy Rick Astley Never Gonna Give You Up című száma. Ezek olyan poénok, amiket nem tudsz elmagyarázni a nagyszüleidnek. De a csetelés egy idegennel egy szobában is sokáig szórakoztató. Mindig is abban hittünk, hogy végül mindenki csatlakozik. Az egyik szolgáltatásunkat azonnali üzenetnek hívták. Bárhová is megyek, kapcsolatban maradok mindenkivel az életemben. Tényleg könnyű kapcsolatban maradni. Nem működött annyira jól, mert akkoriban nem feltétlenül volt mindenki online az adott pillanatban. Rájöttünk, hogy ki kell bővítenünk egy úgynevezett haverlistával. Hatalmas a haverlistán. Amikor beléptél az AOL-be, azonnal láttad, hogy a haverok közül ki volt éppen akkor online. Csak felugrik a haverod, és azt mondja, szia! Később rájöttünk, hogy az azonnali üzenetküldő sokkal népszerűbb, és akkor indítottuk el az AIM-et, az AOL azonnali üzenetküldőjét, amit bárki használhatott, attól függetlenül, hogy felhasználó volt-e. Az azonnali üzenetküldő népszerűsége végül utat nyitott a közösségi médiának. Viszontlátásra! A barátokkal való találkozásról és újak kialakításáról szólt. Úgy 27 000 barátomba lettem szerelmes. Miért? Nos, mert mind elragadó résztvevői a személyes Friendster hálózatomnak. A Friendster a Napster mellékhajtása volt. Az ötlet ugyanaz, de itt az emberek a zenefájlok helyett a profiljukat cserélgetik egymással. Az ötlet az volt, hogy segítsünk az embereknek a barátaikon keresztül találkozni másokkal, mert a való életben ez a legjobb kerítőmódszer. Mielőtt vállalkozó lettem, a Netscape-nél dolgoztam, ami szintén számítógépek segítségével kapcsolta össze az embereket. A 6 fokozatú szétválasztó és összekapcsoló ötletét olyasminek a szolgálatába állítottam, amiről nem tudtam, hogy az emberek használni fogják-e. Most 35 barátom van. A Friendsteren kívül is találkoztam a sziklamászó társammal. Az egyetlen negatívuma, hogy még nincs rajta mindenki. Mindenkinek lehet egy saját weboldala, amit lájkolhattál, feltölthettél képeket. Olyasmi volt, mint a Facebook, de a Friendster volt az első 2002-ben. A Friendster elindítása utáni első évben 0-ról 1 millióra növekedett a felhasználók száma. Új dolognak számított, amit a Friendsterrel csináltunk. Néhányan azt gondolták, hogy megőrültek. Maga az ötlet, hogy az emberek a valódi nevüket és fényképeiket használják. Megváltoztattuk az internet használat módját. Már nem névtelen és véletlenszerű, hanem az emberek tudják, kivel kapcsolódnak online. Az internet lehetőséget biztosított arra, hogy megtapasztaljuk a 6 fokozatú elkülönültséget, és azokat a dolgokat, amikre a Friendster kapcsán jöttünk rá, hogy valójában csak néhány rövid ugrásra vagyunk ezektől az emberektől. Egy új világnézetet alakított ki. Szerettem a Friendstert. Emlékszem, azonnal tudtam, hogy ez a jövő. Egyértelműen. Körbe akartam lopózni, megnézni a barátaim fényképeit, a barátaim barátait, a szerelmeimet. A Friendster a legmenőbb online dolog jelenleg a világon. Volt Friendster, fiúkom. Én egy kocka vagyok. Az AV Club tagja voltam a középiskolában. Star Trek könyveken nőttem fel, a sci-fi megszállottja voltam. Dungeons and Dragons-t játszottam, és mindig is azt gondoltam, hogy a számítógép olyan kocka dolog. Az volt a lehangoló, hogy a menő srácoknak hirtelen lett Friendster fiúkjuk. Ez nagyon elképesztő és lehangoló volt, hiszen ti nem is vagytok kockák. Miért töltitek az időtöket a számítógép előtt? Ez az egyik leggyorsabban növő oldal az interneten. Már több millió regisztrált felhasználója van. A BuzzFeed alapító szerkesztője abba a középiskolába járt, ahol tanítottam. Az első munkám középiskolai tanár volt. Végül a Friendsteren akadtunk össze, éppen munkát keresett akkor. Néhány rövid éven belül a Friendster 100 millió felhasználóval büszkélkedhetett. Lenyűgöző számok, amik hamar kezelhetetlenné váltak. Az volt a baj, hogy nem tudtunk lépést tartani a növekedéssel. Stresszes időszak volt ez. Problémáink adódtak újabb szerverek csatlakoztatásával, a programhibák kijavításával és az arányosítással. A túl gyors terjeszkedés, a gyakori 404-es hibakód és a támadni készülő fiatal vállalkozók azt jelentették, hogy a Friendster halálra van ítélve. A Friendster volt a vénróka, és a MySpace volt az új srác. Számomra a MySpace a Renaissance Fesztivál online változata volt. Csupa csillogás, mint az én kicsi pónim és a fonott haj. Számomra nem egy helynek tűnt. Tudja, kinek volt egy hely?
Tomnak. Én a barátod vagyok, Tom. Szia, Tom! Milyen érzés mindenki barátjának lenni? Természetesen nagyszerű érzés. Emlékszem, ez volt az első alkalom, amikor arra használtam az internetet, hogy telefonhívásokat fogadjak egy rádióműsorba. Kiszóltam a MySpace-en, hogy adásban vagyok, hívjanak. Ma már rutinszerűen csináljuk ezt a podcastokkal. Akkoriban újdonság volt és furcsa, hogy világszinten megkérhetted, hogy telefonáljanak be egy helyi rádióműsorba. A MySpace teljesen struktúrálatlan volt. Amikor a nyilvánosságnak adsz egy doboz zsírkrétát, egy csomó zsírkrétrajzot fogsz visszakapni, és sajnos csak nagyon kevés Picasso-t. Szerintem a MySpace túl nyitott volt, és sokkal nagyobb siker lehetett volna, ha egy kicsit megzabolázzák. Aztán hallottam erről a Facebook nevű dologról. Hiszünk abban, hogy ha az emberek többet osztanak meg, akkor jobban megértjük, hogy mi történik körülöttünk. Először nagyon exkluzív volt a Facebook. Azt hiszem, csak bizonyos főiskolák tanulói számára volt elérhető. Aztán mindannyian tudjuk, mi történt. Nagy pillanat volt a Facebook, a Silicon völgy és a Wall Street számára. A Facebook a tőzsdén bejegyzett cég lett, aminek az értéke $100 milliárd. A Facebook lesöpörte a térképről a Friendster-t és a MySpace-t. Végül is a Friendster meghibásodott. A MySpace pedig kaotikus volt. Úgy tervezhetted meg az oldaladat, ahogy csak akartad. Minden úgy nézett ki, mint a neonokkal kivilágított Times Square-en. A Facebook végül sikerrel járt, mert minden szépen nézett ki, minden tiszta volt, egységes és megbízható, és mindenki rajta volt, akit ismertél. A Facebookot a közösségi média anyjának, apjának tekintem. Egy fiatalember által vezetett cégnek több követője van, mint Jézus Krisztusnak bármikor. Megáll az ész. Aztán persze jött a Pinterest, és elkezdtük kiposztolni a fényképeket. Ha szeretnél egy Valentin-napi sütit, csak beírod, hogy Valentin-napi süti, és ott van több ezer kép. Aztán ott volt az Instagram. Istenem, még meg sem említettem a Twittert. Azt hiszem, több mint 4 millió követőm van. Azért fektettem a Twitterbe, mert tetszett az azonnali válasz ötlete. És amíg a közösségi média nagyon ért az ellenségek gyártásához, időnként hihetetlen barátságok születnek. Van egy barátom, akinek sok követője van. A neve Snoop Dogg. Snoop és Martha együtt! És van egy másik barátom is, Justin Bieber. Ez sosem történt volna meg az internet nélkül. Még Kínában is, ahol be van tiltva a Facebook és a Twitter, virágzik a közösségi média. Meglátogathatják Snoop kutyamenhelyét, vagy Billy-bőrök lehetnek a Weibo-n, aminek közel 500 milliárd felhasználója van, ami igen, több, mint a Twitteré. A felhasználó generált, tartalomalapú üzletek, ha jól meg vannak csinálva, minden alkalommal robbannak, mert a tartalom létrehozás a legnagyobb kiadás bármilyen online médiavállalat esetén. Amikor a felhasználók nyújtják a saját történeteiket, linkjeiket, fényképeiket, írásaikat, akkor szinte nullára csökken a tartalomkészítés költsége. Mindenki azt hiszi, hogy ez újdonság, pedig nem is annyira az. Amikor az ősember hieroglifákat írt a barlang falára, mindenki láthatta, hogy ki füstjelzéseket küldtek a levegőbe. Bárki, aki látja a füstjelzéseket, az a közösségi média. Ez a kézbesítési rendszer hatalmazott fel minket arra, hogy kikiáltók legyünk. És ahogy egyszer az egyik szuperhős mondta, a nagy hatalommal nagy felelőtlenség jár. Életem legrosszabb bégele. Ez a macskám. Láttad azt a filmet? Ugyanúgy megosztod az életed fontos és banális eseményeit. Itt vagyok, azt mondja, itt vagyok és csinálok dolgokat. Vegyél észre, létezem. Az a generáció, ami az internettel nőtt fel, megoszt mindent online. Természetesen, ahogy gyerekeik lesznek, online megosztják a gyerekeik életét is. Érdekes lesz látni, hogy mi történik a következő generációval. Mert van egy generáció, amit a szüleik osztottak meg. Hogy fogják érezni magukat majd, amikor nagykorúak lesznek, és az egész életüket láthatják mások az interneten? Kíváncsian várom. A közösségi média segítségével könnyen szerezhetünk barátokat. De hogy találjuk meg azt az egy különleges barátot? Ezrek fordulnak az internethez. Abban a reményben, hogy megtalálják a szerelmet a kibertérben. Egy barátot extrákkal. Ő Rick. Ma este Rick egy esküvőre készül, egyedül.
amíg nem találkozott Julie 99-el, aki egy bitcoin szemináriumon vesz részt ugyanabban a hotelben. Kit érdekel, hogy sosem beszéltek korábban? Mindketten szeretik a halastákot és a Dragon Ball Z-t. Talán ma este szerelembe esnek. Vagy talán mégsem. Mi történt a klasszikus első találkozásokkal? Egy szóval, az internet. Szia, Judy, Sandy. Hey, Sandy, ismered Bill Donovant? Nem ismerem. Szia, Bill. Szia, Sandy. Régen a főiskolán vagy a középiskolában ismerkedtünk. Szia, Ellen, jól nézel ki. Vacsorákon. A vállásom után egy vacsorán találkoztam az első komoly barátommal. Milyen jó is volt. A kommunikációnak is van evolúciója. Azelőtt sok levelet írtunk. Írtál egy levelet és felbélyegezted. Ha beszélni akartál valakivel, fogtad a telefont és felhívtad az illetőt. Őrültségnek hangzik, ugye? Az egész dolog iróniája az, hogy magunk mögött hagytuk a modern telefont, hogy úgy kommunikáljunk, mint az ókori egyiptomiak. Szimbólumokkal. De megelőzzük önmagunkat. Menjünk csak vissza 1995-be és emlékezzünk, hogyan kezdődött a modern szerelem. Volt egy nagy problémám. Nem randiztam eleget, vagy legalábbis kevés minőségi randim volt. Sokat költöttem társkereső hirdetésekre az újságban, ami így hangzott. Egyedülálló fehér férfi keres, bla bla bla. Az az ötletem támadt, hogy milyen jó lenne, ha mindenki beszkennelné a fotóját és kitöltene egy profilt. Adatbázist készítenék belőlük, kiválogatnám őket, és a legjobban hozzám illőt elvenném feleségül. A legjobb dolog az online társkeresésben, hogy mindenki, akinek volt internet kapcsolata, hozzáfért. A legrosszabb dolog az online társkeresésben, hogy mindenki, akinek volt internet kapcsolata, hozzáfért. Ki gondolta volna, hogy a szerelemjáték 212-es e-mail egy 54 éves férfi a 818-as területen? Amikor először feltűnt a színen, az online társkeresés furának tűnt. Amikor először felbukkant az online társkeresés, nagyon negatív voltam ezzel kapcsolatban. Nem tudsz megfelelően értékelni valakit anélkül, hogy egy térben lenne a két test. Szerintem benne volt az idegenveszély. Fura alakok ólálkodnak az interneten, akik nem annak adják ki magukat, akik. Tiszta paranoia. Nagy kockázatot vállalnak, mert nem igazán találkoznak személyesen, amíg túl késő nem lesz. Ne add meg a valódi neved. Nem tudom, hogy a fényképek valódiak-e. Kitűnő a hasonlat. Vennél egy autót egy ismeretlentől, akivel cseten találkoztál? Nem. Sokáig furcsa volt. Aztán emlékszem, hogy találkoztam olyanokkal, akik online ismerkedtek meg egymással, és még mindig csodálkoztam, hogy tényleg volt valami kétségbeesés a levegőben. Az emberek úgy gondoltak rá, mint az utolsó esélyre. Sokan titkolták. Szerintem szégyelték és zavarban voltak, hogy elárulják, hogy online ismerkednek. Eleinte nehéz volt meggyőzni az embereket, hogy csinálják, hogy úgymond kitegyék a szívüket online. Emlékszem, csináltam egy korai profilt kérdésekkel, és elküldtem néhány üzleti sulis volt osztálytársnőmnek, és páran azt mondták, hogy soha többet ne kérdezzek ilyesmit, nem hiszik el, hogy ezt kérdeztem. Manapság már nem okoz problémát az embereknek olyasmiről beszélni, ami akkoriban intim részletnek számított. Akkor kezdett beindulni, amikor feltörtem a nők, különösképpen a befolyásos nők piacának kódját. Jennifer Törri vagyok, 28 éves. Hobbiaim a vitorlázás és a jóga. Minden befolyásos nő elmondta 20 barátnőjének, és minden 20 nő 2000 férfit hozott. Szerintem az internetes társkeresés lehet a jövő trendje. Nora Ephron a szerelem hálójában olyasmit írt, ami őszinte, igaz és szórakoztató volt. A zsigereimben éreztem, hogy fent leszel. Szia! Szerintem ezután az emberek nem voltak úgy megijedve az internettől. Ezrek fordulnak az internethez. Abban a reményben, hogy megtalálják a szerelmet a kibertérben. Mi vagyunk az élő példái, hogy működik. A szívem mélyén tudtam, hogy ő az igazi. Az online társkeresés kimondottan jó az olyan introvertált embereknek, mint én. Ahogy az internet egyre inkább az életünk részévé vált, és rájöttünk, hogy mindenki online, kevésbé volt már ijesztő.
Kritizálni az online társkeresést, és azt mondani, hogy rossz és ijesztő a Tindert vagy más randi alkalmazást használni. De vannak olyan online módszerek, amikkel olyan emberekkel találkoztam, akiket meg se közelítenék, és sosem találkoznék velük személyesen. Talán szóba sem állnék velük. 2005-re már közel 900 társkereső oldal létezett, lehetővé téve, hogy engedjünk különleges szenvedélyünknek és vágyainknak, mint például a csakgazdák.com. Magányosak voltunk. Amíg nem találkoztunk a csakgazdákon. Ott volt a J-randi és a keresztény keverék azok számára, akik a szent házasságot keresték. Hamar eljött a mi időnk azoknak, akiknek nem volt már sok idejük. És természetesen ott a bohóc randi, amire ennek a műsornak a producerei nem mertek rákattintani. Az évtized végére még a celebek is csekkolták az egójukat, és online kerestek maguknak társat, kitéve magukat ugyanazoknak a csalódásoknak, amiknek a halandók vannak kitéve. Egy rövid ideig a Match.com-ot is kipróbáltam. Milyen a testalkata? Nagy és gyönyörű, íves, átlagos. Istenem, ez szörnyű. Megalázó volt számomra, mert nem illettem bele az algoritmusokba. De a fiatalabb barátaim közül sokaknak bevált, és meg is házasodtak. A társkereső oldalak az utolsó mencsvárból az első számú helyé váltak, ahol az emberek a romantikát keresték. Az olyan helymeghatározó alkalmazásokkal, mint a Bumble, Grindr és Tinder, bárhol és bármikor megtalálhatjuk a hozzánk legközelebb lévő különleges valakit. 2012-ben indult a Tinder, amikor az alapító társaimmal több különböző dolgon dolgoztunk, és elkezdtük észrevenni, hogy mennyivel nehezebb manapság emberekkel ismerkedni, különösképpen, ha nem iskolai környezetben vagy. Kipróbáltuk a Match.com-ot, a Your eHarmony-t, a Your OkCupid-t, és rájöttünk, hogy szükség van valamire, ami beleillik ebbe a mobil életmódba. Olyasmire, amit a boltban sorbanállás közben is csinálhatsz. Az alkalmazások a többi közösségi hálózathoz kapcsolódnak. Alapjába véve újból bemutatnak olyan embereknek, akikkel a barátaid összehozhattak volna. De így sokkal egyszerűbb. Valójában az egyik barátod barátja, aki egyszer hozzáment az unokatestvéredhez, tökéletes számodra. Valószínűleg pont ezt mondták volna a fontoskodók 100 évvel ezelőtt. Olyan, mint a penicillin, vagy a vulkanizált gumi. A világ legnagyobb találmányai gyakran balesetből születnek. Egyik reggel leesett. Kijöttem a zuhany alól, belenéztem a tükörbe, ami párás volt, és letöröltem. Így született meg az elhúzás. Megpróbáltuk játékossá, szórakoztatóvá tenni az élményt. Szerintem van valami, amire rezonálnak az emberek. Lehetővé teszi számukra, hogy érzelmet vigyenek az elhúzásba. Talán igen, vagy ki van zárva. Most 1,4 milliárd arc húz jobbra vagy balra a Tinderen naponta. Mindannyian egyedülállók voltunk, amikor a Tindert készítettük, és a saját problémáinkat is meg akartuk oldani, ahogy másokét is. És ezzel oldottuk meg. Ennek a segítségével tudtunk másokkal megismerkedni. Aztán kiderült, hogy valami olyasmit csináltunk, amire nem csak mi, hanem az egész világ rezonált. A Tinderből világjelenség lett. Jelenleg 196 országban 40 nyelven érhető el, és sok társkereső alkalmazáshoz hasonlóan néhányan tartósabb vágyak kielégítésére használják. Mindegyik barátom, aki nem régen vagy az elmúlt 5 évben talált párt, társkereső alkalmazáson keresztül ismerkedett meg a párjával. Ez sokkal gyakoribb, mint hogy valaki nem talál párt magának. Most úgy tűnik, hogy szinte lehetetlen a valódi életben egy bárban vagy egy boltban megismerkedni valakivel. Ez elképzelhetetlen, és valójában sokkal ijesztőbb, mint ahogy az online társkeresésre gondoltak a 90-es években. Ez bizonyítja, hogy milyen gyorsan normalizálódnak a dolgok. Másrészről van valami fontos ennek a képességnek a fejlesztésében. Kapcsolatba lépni másokkal és kideríteni, hogy az a másik talán nem akar veled lógni, és ez rendben is van. És hogy túl lehet élni. Nincs már meg a tapasztalás, elhúzás alapján találjuk ki, hogy összeillünk-e. Talán a Tinder, Grindr, Bumble vagy bármi, ami ezután jön, a társadalmunk önfontosságán és boldogság mániáján élősködik. De a társkereső alkalmazásokkal legalább tudjuk, hogy hol van az a személy, aki elől elmenekülünk. Ha működik, működik. Engem csak a végeredmény érdekel. Ha valaki egy ilyen alkalmazást használ, és a végén boldog és elégedett lesz, akkor támogatom.
Nekem sajnos nem jött be az online társkeresés. Valakivel randiztam a Match.com-ról, de nem mentek tökéletesen a dolgok. Valójában találkozott valakivel, akihez hozzá is ment. És a mai napig együtt élnek. Az internet megváltoztatta a módját annak, hogyan találunk szerelmet, de amikor egy tinédzser megváltoztatta, hogyan hallgassunk zenét, egy hősies harcot indított el, ami újra forradalmasította a világot. A Napster lop tőlünk, és halálomig harcolni fogok ellenük. A srácoknak túl könnyű dolguk van manapság. Felejtsd el, hogy hegynek felfelé menj iskolában mindkét irányba. Ezt még mi sem tettük. Jó reggelt, Mr. Jackson! Jó reggelt, Jimmy! Az új szerencsés ivadékunknak egy könyvtár van az ujjainál. Pletykálhatnak egyetlen szó kiejtése nélkül, de mindenek előtt azonnal hozzájutnak mindenhez. Ariana Grande-t játsz. Nem tudják, hogy mi mennyit szenvedtünk. Fennmaradtunk péntek éjszakánként, mert csak akkor nézhettük meg a kedvenc műsorunkat. Sorba kellett állni, hogy zenét vehessünk. Kazettán kölcsönöztük ki a filmeket. Hogy miért van jó dolguk a mai gyerekeknek? Mert nem is olyan régen valaki szórakoztatóipari forradalmat indított el az interneten, ami a zenével kezdődött. A 90-es évek végén egy zenész csak akkor lehetett sikeres, ha egy nagy lemezkiadóhoz szerződött. Egy nagy lemezkiadótól kellett jönnöd, hogy elérj valamit, mert minden el volt árasztva. Ha készítettél egy videót, jóvá kellett hagynia a nagykutya MTV-nek. A lemezipar sok pénzt keresett azon, hogy folyamatosan változott a zenefogyasztás formátuma, és ezek a formátumok egyre drágábbak lettek. A CD-k drágábbak voltak, mint a kazetták, amik drágábbak voltak, mint a bakelitek. Ha meg akartad venni az Oops, I Did It Again-t, meg kellett venned 17 Britney számot $16. De a 90-es évek közepére már nem csak a drága CD-ket tudtuk hallgatni. Letölthettük a zenét a számítógépünkre, és ha már a tiéd volt a fájl, könnyen lehetett másé is, termékeny talajt biztosítva minden idők egyik leghírhettebb rombolójának. Ez a 19 éves fiú alkotta meg azt a szoftvert, ami megváltoztatta az emberek zenehallgatási szokásait. Az internet története az, hogy az emberek új dolgokra használják fel a világ számítógépeit összekötő ösvényt. Sean Fanning és Sean Parker azt találták ki, hogy zenefájlok, MP3 fájlok megosztására használják ezt az ösvényt. A zene mindenütt jelen van, és abban hiszünk, hogy képesek lesznek hallgatni a mobiltelefonon, a hifi tornyon és bármilyen más eszközön, ami a jövőben lesz. Ha valakinek a számítógépén volt a zene, feltehette a Napsterre. Az egyenrangú fájl megosztás nagyon jó móka volt, mert lehetett látni, hogy mások mivel foglalkoznak. Ez az új punk rock a srácok számára. Hogy ingyen töltetnek le zenét az internetről. Miért kellene pénzt fizetniük nagy cégeknek, amikor szórakozva megkaphatnak valamit ingyen? Lejárt az az elképzelés, hogy az emberek $15-16 megvegyenek egy CD-t 2-3 számért. Lezuhant a szikláról. Lezuhant egy átkozott szikláról. A rock and roll születése óta az évezred hajnalán történt meg először, hogy a zenei eladások csökkentek a világon. Most hozzáférünk a világ legnagyobb lemezboltjaihoz, és nem kerül semmibe. A Napster lehetővé tette, hogy az emberek megosszák a saját mixeiket, lejátszási listáikat, vagy válogatásaikat, amiket korábban kazettára rögzítettek. Ez nyugtalanított engem. Egy bizonyos ponton a főiskolák elkezdték blokkolni a Napster használatát, mert a kampuszok internetforgalmának 61%-át a srácok illegális zene megosztása tette ki a Napsteren. Itt a kampuszon nagyon könnyű több ezer MP3-at látni, mert mindenki számítógépén van. A csúcsidőszakában 80 millió felhasználója volt a Napsternek, és 3 milliárd dalt osztottak meg egy hónapban. Elképesztő volt a Napster. Nem hittem el, hogy ha a fejedben járt egy nóta, akkor csak begépelted a címét, és már hallgathattad is. Abban az időben főiskolai diák voltam, és nem igazán foglalkoztam azzal, hogy ez mit jelent egy egész ipar számára. És ami még könnyebbé tette a bűntudat nélküli megosztást, hogy a legnagyobb zenei sztárok a Napster védő ügyvédjei lettek. Visszahozza az igazi demokráciát a zeneiparba. Semmi kétségem afelől, hogy az ingyen zenéjé a jövő. A kongresszuson kellett tanúskodnom, mert azon kevés művészek egyike voltam, akinek elég presztízse és bátorsága volt ahhoz, hogy elmondja, hogy milyen fontos az internet. Szerintem az internet volt a rádió.
Ha egy phoenixi művész azt akarja, hogy játsza a phoenixi rádió, akkor egy nagyobb lemezkiadóval kell szerződnie. Ez őrület! És az ipar többi nehéz súlyúja? Nos, ők nem annyira szerették a Napstert. A Napster vacak. A Napster lop tőlünk, és a halálomig harcolni fogok ellenük. Sok dolog lehetséges, de ez nem teszi helyessé. Nem a technológia ellen vagyok, nem az internet ellen vagyok. Én csak azt kívánom, hogy törvényesen lehessen zenét letölteni. Nekünk kellene eldöntenünk, hogy mit szeretnénk csinálni a zenénkkel. Nem egy cégnek, aminek nincsenek jogai, nincsenek felvételei, ami egy fillért sem investált a zenénkbe, és semmi köze a létrejöttéhez. Romboló volt a szó szoros értelmében. Az üzleti oldal utálta, mert ingyen lehetett hozzáférni. Végül egy kérdés maradt a heves vitában. Törvényes volt vagy törvénytelen? Valami helytelennek tűnhetett ezzel kapcsolatban. De miben volt ez más, mint az otthoni kazettafelvétel? Mennyivel volt ez más, mintha kölcsönadtam volna a CD-met egy barátomnak? Szerintem törvényes volt. Senki nem gondolta, hogy törvényt kellene hozni róla. 1999-ben a zeneipar 18 lemezkiadóval bíróságra vitte a kérdést, és beperelte a Napstert. Engedély nélkül nem üzletelhetnek a többiek jogvédett munkáival. A zeneipar nyert, és a Napster csődbe ment. De a file megosztó gin kikerült a palackból, és ellepte az internetet. A lemezkiadók bezáratták a Napstert, de a zenemegosztás megemelte a zeneipar szintjét, amivel együtt nőttünk fel. Eltelt még néhány év, mielőtt Steve Jobs megjelent, és azt mondta, hogy mi lenne, ha $1 adnánk el minden zenefájlt. És ez megváltoztatta a zenevásárlási szokásokat. Azt hiszem, az internet teljesen megváltoztatta az emberek tartalomfogyasztását, mert most már csak letöltik. Visszatekintve a Napster tette lehetővé, hogy a megosztásé legyen a jövő. Most arra még jobban kiforta magát, és a művészek most több pénzt keresnek a streaming szolgáltatásokkal, és egész szép pénzt keresnek a megosztással és a turnézással. Részben a streamingnek köszönhetően az összetört zeneipar majdnem 2 évtizeddel később, 2015-ben tapasztalt jelentős bevételnövekedést. Az internet nem csak a zenehallgatási szokásainkat változtatta meg, hanem azt is, hogy kit hallgatunk. Egy sugárutat ad, hogy saját magad kipróbáld. Mehetsz egyenesen, nem kell mindig átmenni a normális csatornákon. Esélyt kaptak a rapperek és sok más művész, aki nem szerződött le nagy lemezkiadókhoz. Nagy ismertségre tehetnek szert, sok lemezt adhatnak el, és teltházas bulikat tarthatnak. Egy kicsit büszke vagyok arra, hogy Chuckkal azok mellett álltunk, akik érdekesnek találták a káosz, a demokrácia és a fájl megosztás elképzelését. A zene hasznára vált, és ha ehhez az kellett, hogy leromboljuk a nagy lemezkiadók régi szorongató paradigmáját, hát Isten áldja. A szórakoztatóipar többi részének átalakítása sokkal bonyolultabb volt. A videótartalom feltöltése és megosztása nehezebb volt. A kedvenc mozifilmjeink és műsoraink kapuőreinek több idejük volt felkészülni a rombolásra. A tévé és a filmipar kivételek voltak ez alól. Egyszerűen azért, mert a videók nagyobb sávszélességet igényelnek, ami akkoriban nem volt meg. Túl nagyok voltak a fájlok, hogy csak úgy oda-vissza küldözgessék. Először a zene ment át az interneten. A többi ipar megtanulta ebből a leckét. Ezért nem történt meg a tévé napsterizálása, ahogy azt az emberek előre megjósolták. Valójában a tévé teljesen rendben van. Ez az ipar jobban összefogott, mint a zeneipar. Megállították az internetet, mielőtt teljesen felfalta volna a filmipart. De a széles sáv megjelenésével, az internet sebességének felgyorsulásával a videó megosztás is lehetővé vált. És ezúttal az ipar nagyágyúi is készen állt. Az internet történelmének része, hogy a rombolást hatalom követte, és a gazdasági erők kitalálták, hogyan szerezzék vissza az irányítást. Az olyan cégek, mint a Netflix vagy a Hulu licenszerződést kötöttek a tévé- és filmstúdiókkal. Pontosan tudták, hogy mit akarnak a fogyasztók. A kedvenc filmjeiket és műsoraikat bárhol, bármikor is jóval olcsóbban, mint az egyre dráguló kábelszámláik. Régen úgy fogyasztották a tartalmat a fogyasztók, hogy elmentek a lemezboltba, a blockbusterbe, a videókölcsönzőbe, otthon adott időben néztek tévét, mert nem tudták, hogy a műsor mikor megy át hírszolgáltatásba, vagy mikor ismétlik meg, vagy lemaradnak róla. Abban az időben időponthoz kötött televíziózás volt. Most egyszerre végignézhetsz egy teljes sorozatot. 5 évad, mind a 20 részét.
Így a folyamatos tartalom iránti kielégíthetetlen vágyunk tovább tüzeli a szórakoztatóipar forradalmát. De az információs forradalom az, ami egyre inkább felfedte az internet befolyásoló erejét. Az összefogó embereket sosem lehet legyőzni! És becsapni. Álhír! A Johannes Gutenberg által feltalált mozgatható nyomóelemes nyomtatás a 15. században a növekvő népszerűségével felgyorsította a papírgyártást. Azóta a nyomtatott sajtó interneten elérhetővé tette a Gutenberg Bibliát. Az új fejlődő technika egyre gyorsabban biztosítja számunkra a létfontosságú információkat, félretéve az útból a postagalambokat és táviratokat. Manapság a technológia olyan sok információt nyújt nekünk olyan gyorsan, hogy nehéz felidézni, hogy egykor várnunk kellett a hírekre. Ha valami történt a világban, várnod kellett másnap reggelig, hogy ott legyen a hír a küszöbödön. Kimentem éjszakánként, ahogy az édesapám is tette, és megvettem az újságot. Valódi izgalom volt hazaérni és elolvasni a híreket. A 40-es és 50-es években 3 hírszervezet volt, az ABC, a CBS és az NBC. Ők döntötték el, hogy miről kell tudnod. És ez így is van. A hagyományos médiának megvolt az a luxusa, hogy addig vizsgálhatták a híreket, amíg nem érezték úgy, hogy eljött az idő. Ez 1998. január 17-én megváltozott. Azt állították, hogy Bill Clintonnak viszonya volt. Nem volt szexuális kapcsolatom azzal a nővel. A Newsweek közel 1 évig vizsgálta az ügyet, de Matt Drudge feltette a világhálóra a sztorit, bebizonyítva, hogy az internetes hírek szabályai mások, és új játékosok ugrottak bele az online információs játékba. Ma rengeteg információforrás van. Ha akarsz, lehetsz információforrás magad is. Lehetsz újságíró magad is. Ha akarsz, blogolhatsz, posztolhatsz a Facebookon, a Twitteren vagy bárhol. Mindenkinek van hangja. Az internetes újságírás egész generációját láthatjuk, és állampolgári újságírás is folyik. Gyakran látunk olyan dolgokat, mint vulkánkitörés vagy terrorista cselekmények. Ezeket az információkat előbb a Twitteren, majd a Facebookon és azután tömegmédiában osztják meg. Élőadásban vagyunk? Rendben. Mindenkinek a Facebookon. Élőben jelentkezünk Ecuadorból. 2016 áprilisában földrengés volt Ecuadorban, ami egybeesett a republikánusok és demokraták előválasztásával. És egyik hírszervezet sem küldött ki senkit a földrengés helyszínére. Csak egy kis ízelítőt adjunk. Nem tudom, hogy látja-e bárki a Facebookon, de ez az egyik kép. Ott egy másik összedőlt ház. Az embereknek segítségre van szükségük. Egy humanitárius szervezet repülőgépével mentem Ecuadorba, és amikor megérkeztem, a repülőtér teljesen le volt rombolva. De volt egy hely, ahol még működött a wifi. Nem kellett közvetítőkocsi, nem kellett a sok kábel, nem kellettek a nagy kamerák. Élőben közvetíthettem a Facebookon az oldalamon keresztül. Köszönöm, hogy megnézték. Az állampolgár újságírók és a hasonló hírszervezetek egész nap a kütyüjeinkhez tapasztottak minket a friss hírekkel, provokatív posztokkal és a helyszíni felvételekkel. Most azonnal értesítést kapsz. Az érdeklődésednek megfelelően azonnal személyre szabják és a kütyüdre tolják. Így az emberek jobban informáltak arról, hogy mi történik valós időben. Most már nem kell várnunk egy napot vagy egy hetet a hírekre. Sajnos most ott vannak az olyan cégek, mint a BuzzFeed, amik másodpercek alatt kirobbantanak egy sztorit. És ez rákényszeríti a nagyobb médiavállalatokat, hogy azonnal bemutassanak sztorikat, és így gyakrabban tévednek. Az internettel most pillanatok alatt megjelennek a hírek. Nagyon gyorsan, de a sebességgel megjelenik a hibázás kockázata, és nagyon sokszor tévedünk. Régen szélesebb volt az újságírás forrása. Újságíró hálózatok voltak világszerte. Majd az internet megjelenésével nyomasztó lett a verseny. Az emberek ingyen akarták a dolgaikat. Kattintásvadászok lettek. Sokan azt képzeltük, hogy az internet demokratizálásával könnyebben hozzájutunk az igazsághoz. Ennek pont az ellenkezője történt. Ellepték az álhírek az internetet. Egyre jobban terjednek az álhírek. Álhír! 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 Az egyik dolog, ami hiányzik az internettel kapcsolatban, az egyfajta ellenőrző hivatal, mert nem is gondolnánk, hogy milyen nagy szükség lenne a hamis és valódi hírek megkülönböztetésére. Az álhírek és félreinformálás nagy problémát jelent, amit nagyon határozottan kezelni kell.
Nemrégiben kiadtunk egy nyilatkozatot ebben a témában, hogy milyen könnyű manipulálni egy videót mesterséges intelligencia segítségével, hogy egy közszereplő olyasmit mondjon, amit valójában nem mondott. Például ezt mondatják velem. Mit tudom én? Kilmorgannek igaza volt. Ebben az esetben Jordan Peele személyesítette meg Obamát, de az utánzás lehetővé tette a valódi Obamáról készült videó mozgatását, ezért tűnt úgy, mintha Obama mondta volna, amit Jordan írt. Tovább folytatva éberebbnek kell lennünk, hogy mit hiszünk el az interneten. És ha úgy gondolják, hogy a hírkeresésük egységes és semleges, meglepetés érheti önöket. Mindenki webtapasztalata torzított. A szűrőbuborék egy saját személyes információuniverzum, amit online tapasztalunk, amit a meglátogatott weboldal algoritmusai állítanak össze és szerkesztenek meg. A szűrőbuborékokra gyakran a közösségi média kapcsán gondolunk, de ez a kereséskor is működik. Sokan azt hiszik, hogy a Google mindenkinek ugyanazt a választ adja, de valójában különböző emberek különböző eredményeket kapnak az alapján, hogy mit kerestek. Az arab tavasz környékén kezdtem el ezt bemutatni. A barátaim rákerestek Egyiptomra, és megmutatták, hogy mit találtak. Némelyikük egyik linket kapta a másik után a tüntetésekről és a politikai zavargásokról. És voltak, akik szó szerint nem láttak semmit, csak utazási weboldalak voltak, és hogy hogyan nézzék meg a piramisokat. Nem mindig tudjuk, hogy mit gondol az eszköz, hogy kik vagyunk, és hogy mi alapján döntik el, hogy mit mutatnak meg nekünk, és mit nem. Az algoritmusos szűrőbuborékokat gyakran nem kérdőjelezzük meg. Amikor csak olyan visszajelzéseket kapunk, amivel egyetértünk, elfogultak leszünk, rasszisták leszünk. Rossz vége lehet, ha nem vitatunk meg dolgokat. Nehéz pontos információt találni, mert a sok szűrő specifikációkat alakít ki számunkra, akár a Facebookon, Google-ön vagy bárhol. Ezen felül nem vagyunk felkészítve ebben az országban arra, hogy óvatosan olvassunk és analitikusan gondolkodjunk. És ez még nagyobb aggodalomra ad okot. Az internet láthatatlan algoritmusai vízhangteremben tarthatnak minket, de szeretünk hasonló gondolkodású embereket keresni. Egyesek olyan barátokat keresnek, akik szeretik a Walking Dead-et, mások így indítanak mozgalmat. Sokan, akiknek volt affinitásuk, beszéltek róla és csoportokat hoztak létre együtt, a politikai spektrum minden oldalán. A közösségi média közvetlenül felelős azért, hogy ilyen sokan itt vannak. Az olyan helyeken, mint a Facebook vagy a Twitter, gond nélkül megtalálod a saját közösséged. Fehér hatalom! A MeToo mozgalom ott van mindenhol. Ott van a MeToo, a Black Lives Matter vagy a Parklandi lövöldözés példája. Szavazzuk le! Szavazzuk le! Ott a Charlottesville-i alternatív jobboldal. Vér és föld! Lejárt az idő! Vagy itt van a nők felvonulása a fővárosban és más helyeken. A hashtag ereje annak az ereje, hogy képes vagy rávenni másokat, hogy az ügyed mellé álljanak. Ez látható a közösségi médiában. Amíg a törzsi mentalitás megerősített néhány marginális csoportot és pozitív változásokat eredményezett, a világháló segített a propaganda és névtelen gyűlölet elterjesztésében, még jobban elmérgesítve a politikai megosztottságunkat. Ugyanúgy, ahogy a zenészek félretolták a nagy lemezkiadók kapuőreit, azt gondoltuk, hogy a monolit média kapuőreinek eltávolítása segít majd megnyitni ezt a területet. De ehelyett az álhíreknek, a félreinformálásnak, a manipulációnak és a xenofóbiának adtunk teret, és ez ijesztő. A manipuláció és a lopott információ konvergál a 21. század meghatározó pillanataiban. Az ország legnagyobb bankjai és pénzügyi cégeit érintette ez a fajta számítógép-hekkelés. És ismét az internet kerül a középpontba. Üdvözlöm! Csupán 50 év alatt az internet átalakította a világot. A befektetők talán sosem gondolták, hogy ilyen nagy hatalma lesz az alkotásuknak. És talán egyikük sem volt tudatában annak, hogy milyen veszélyes lehet az internet egészen 1980-ig, amikor egy fantasy film elképzelte minden idők legdermesztőbb forgatókönyvét. Játszunk egyet? Mit szólnál egy termonukleáris világháborúhoz?
A háborús játékok meghatározó volt egy generáció számára. Matthew Broderick volt a menőkocka abban az időben. 9 éves voltam, amikor bemutatták a háborús játékokat, és határozottan beleégett az agyamba az a film. Meglepődve láttam, hogy a filmben gyerekek keverednek termonukleáris háborúba. Bemutatta, hogy a szobádból hirtelen milyen hatalmas hatást tudsz gyakorolni a világra. És ez mérgező és ijesztő volt. Hozzák ide az elnököt. Igen, uram. James Costát nem csak lenyűgözte a háborús játékok. 13 éves korában egy valódi David Lightman lett, telefonvonalakon keresztül indított játékos kibertámadásokat nagy biztonsági cégek ellen. Hasznomra vált, hogy az apukám a NASA-nál dolgozott. Professzor volt. Ő volt az egyik olyan kutató, aki az ARPANET-re kötötte az egyetemeket. A szüleim a Vandenburgi légvédelmi bázison dolgoztak, és a bázis közelében laktunk. Elkezdtem felhívni a cégeket, különböző cégeket, amikről tudtam, hogy kapcsolódnak a régi ARPANET-hez. AGE, a Boeing, a Martin Marietta, és ehhez hasonlók. Szép teljesítmény volt. Hencekedtél a barátaidnak, hogy bejutottál a titkos rendszerbe. De az úgynevezett telefonálós háborúja nem maradt észrevétlen. Volt egy-két meleg helyzet. Telefonálgattam, amikor egy hangot hallottam a modememből. Tudjuk, mit csinál. Azonnal fejezze be. Kikapcsoltam a telefonomat, vártam pár napot, és előről kezdtem az egészet. Aztán végül egy nap elmentem lefeküdni. Ment a számítógépes telefonálás. Hajnali 5-kor kopognak az ajtómon. Az FBI volt az. Amikor 1988-ban letartóztatták Costát, olyan új volt a bűne, hogy még neve sem volt. 45-szöri technikai lopással vádolták, és azzal sikerült elkerülni a nehéz időket, hogy bevonult a hadseregbe. 20 évesen már a CIA-nek dolgozott. Ha most visszanézek, felnőttként már megértem, hogy mi okozott aggodalmat. A titkos lopakodó vadászgépek és amiket akkoriban építettünk, mindenhez volt hozzáférésem, de sohasem voltam romboló. Ezért ezeknek a cégeknek nem volt más okuk arra, hogy vízkeresethez folyamodjanak ellenem, azon kívül, hogy megbizonyosodjanak róla, hogy sosem hoztam ezeket nyilvánosságra. Manapság a hekkelés szó annyira elterjedt, mint a számítógép szó, mert valószínűleg mindannyian találkoztunk már egyikkel vagy a másikkal. 2010 óta 7 milliárd személyazonosságot veszélyeztettek online szabálysértés által. Felfedik a legnagyobb titkainkat. Tönkreteszik az életeket, és majd ki kell találniuk, hogyan lehet megmenteni a párkapcsolatokat. Megpróbálták ellopni a pénzünket. Az ország legnagyobb bankjait és pénzügyi cégeit érintette ez a fajta számítógép hekkelés. Még a demokráciánkat is megtámadták. Egyértelmű, hogy nem tettünk eleget azért, hogy megvédjük ezeket az eszközeinket attól, hogy károkozásra is használják őket. Ez álhírekhez, a választásokba való idegen beavatkozáshoz és gyűlöletbeszédhez vezetett. Biztonság, hekkelés, magánszféra. Ezek egyre rosszabbak lettek azáltal, hogy minden online lett, minden össze van kapcsolva. Még abban a korai szakaszban vagyunk, amikor az embereknek megvannak otthon ezek az eszközeik. Az internetre vannak kötve, és a biztonsági implikációk elég szörnyűek. Egyre több különböző típusú bűncselekménnyel találkozunk. Régen, ha valaki bankot rabolt, elvitt mindent, amit csak tudott. Manapság betörnek egy kriptovaluta váltóba, és ellopnak $200 millió. A kormányunk aggaszt a legjobban. 50 évük volt, hogy biztonságossá tegyék a hálózatukat, de még mindig gyenge munkát végeznek. Ha hozzáférésed van egy képviselő vagy szenátor laptopjához, akkor hozzáférsz szinte mindenhez. Mivel az emberek minden idejüket az interneten töltik, nagyobb veszélyben van a magánszféra, és nagyobb a kockázata a kiberterrorizmusnak. Ezek azok a dolgok, amikre fontos odafigyelni az internet következő 50 évében, és arra, hogyan használjuk ki maximálisan és csökkentsük minimálisra a kockázatokat. Bár a csatlakoztatott eszközeink, kütyüjeink folyamatosan bővülő listája továbbra is sebezhetővé tesz minket, a horizonton lévő új lehetőségek elképzelésének lehetetlen ellenállni. Amikor az emberek visszatekintenek az internet történetének ezen szakaszára, azt fogják mondani, hogy milyen unalmas. A kiterjesztett valóság nagy dolog. Ez az, amikor a számítógép rárak szövegeket és grafikákat arra, amit láttunk. Rámutathatsz vele valakire, akiről megmondja, hogy ki az illető. Vagy ha lakást vásárolsz és rámutatsz egy épületre, megmondja az aktuális árakat és hogy melyik lakás eladó.
Azon töprengek, vajon lesz-e csip az agyunkban? Ez csak a logikus kiterjesztése annak, hogy a számítógépektől a telefonokig és minden másig egyre inkább minden jelen van mindenütt, és folyamatosan kapcsolatban állnak. Ha listáznom kellene, hogy mi lesz még, személyre szabott medicina, nanotechnológia, miniaturizáció, hogy olyan helyekre is eljuttassuk a technológiát, ahova korábban még soha, például a testünkbe. Ez megváltoztatja majd az élettartamunkat, megváltoztatja az egészségünket, megváltoztatja a játékot. A következő dolog az interneten, nem is tudom. Ha tudnám, sem árulnám el, mert már most megpróbálnék tőkét kovácsolni belőle. Számomra nem kétséges, hogy az 50 év során az internet jobbá tette az életünket. Az életünk minden aspektusát. Hatékonyabbá tett minket, több szabadidőt adott nekünk. Szerelem, randi, kereskedelem, kutatás, oktatás, kommunikáció, ez mind az. Az életünk minden aspektusa súrlódásmentesebb és globálisabb lett a drót nélküli hálózat feltalálásával. Viszontlátásra!